Na üdvözlök mindenkit, én Géber vagyok, és elérkeztünk a második vlog videómhoz. Az első nem lett túl jó, mert igazából az nem is ilyen vlognak mondható, csak dumálgattam a semmiről. Az a lényeg, hogy itthon vagyok, péntek, mondjuk egész héten itthon voltam, beteg voltam, de kolászos vagyok, és az a lényeg, hogy így nem sűrűn lesznek videók, csak ha eljutok a wifi-hez, ahol vagyok. És kurva köszi. Hajamnak. Na, mindegy, tegyük lesz hat. Na, fasza. És igazából az lesz most lényeg, hogy kevesebb videó lesz, ugye így megpróbáltam most több videót feltenni. Az a baj, hogy küzdök a videóvágással, mert hogy mondjam, ugye nem gépen vágok, hanem telefonon, és így nehéz jó programot találni. Van egy, csak az a baj, hogy az túl sok ideig tart a rendelés. Ilyen egy este alatt nem rendelődik le egy videó, és ez így nem jó. Szóval keresni kell egy normálisat. Igazából ez a lényege. A videók, amiket felrakok, valószínűleg 720p-sek lesznek, nem HD-sek, mint a tegnapi videóban mondtam. Még semmi sem biztos, amit mondok, mert amiket eddig is föltettem 480p-sek voltak. Sajnos, mert a render csak 480-ba tudott renderelni, vagy valami ilyesmi. Aztán, ja. Mielőtt jönnének a kérdések, hogy milyen telefonom van, meg ilyenek. Sony Xperia M2, jó kis telefon, csak ajánlom. Na. És most tettem fel egy videót, azért nincsen rajta, mert fölöslegesnek tartottam, mert igazából nem az a lényeg egy ilyen videónak, egy mondjuk Counter-Strike videónak, nem a hang a lényeg, hanem hogy milyen skilled van. Komoly. Na. Mi volt még? A gameplay nagy része is inkább ilyen zenés lesz, szóval zenét alárakok meg ilyenek. Ennek is az az oka, hogy nem jó a render, és így nehéz alávágni hangot rendesen, mert egyszerre úgy játszani, hogy közben beszélek, nehéz telefonon, mert nekem alul van az alsó sarokban a mikrofon, és ezt mindig befogom. Ezért nem jók, majd megpróbálok valamit, hogy szerkesztőbe alávágok, vagy valami ilyesmi lesz. Szerintem. Na hát, mára én ennyi voltam a vlogból, én Géber voltam, sziasztok!